Az első tavaszi hónapban is sok érdekességgel várják a programszervezők a baracsi és a környékbeli települések lakóit. Erről Sipos Kornélia tájékoztat minket. Március 1-én szombaton 9 órától a Baracsi Kertbarát Egyesület társadalmi munka keretében meccésnapot tart az önkormányzat gyümölcsösében. Meleg teával és finom étellel várják a segítőket. Gyülekező a Május 1 utca felőli bejáratnál lesz. Március 8-án szombaton 20 órától a Széchenyi Zsigmond Általános Iskola szülői munkaközössége jótékonysági retropartit szervez a faluházban, melynek bevételével az iskola felsős udvarának fejlesztését támogatják. A szervezők szívesen fogadnak felajánlásokat a tombola nyereményekhez, illetve szeretettel várják az érdeklődőket. Asztalfoglaláshoz elérhetőség az esemény plakátján található. Március 9-én vasárnap 17 órai kezdettel nőnapi rendezvényünk keretében Kis Péter harmonikaművész és Farkas Erik színművész Párizs, Szerelem, nők és a Muzsikus lélek című közös zenés estjére várjuk kedves vendégeinket a Faluház Színház termébe. A rendezvény ingyenesen látogatható, azonban a korlátozott férőhely miatt regisztráció szükséges. Március 10-én hétfőn, ezúttal délután 13 és 15 óra között vegyes árucikk vásár lesz a faluházban. A Baracsi Társasjátékklub március 14-én pénteken a faluházban, illetve március 28-án szintén pénteken kisiskolában vár minden társasjáték kedvelőt. A játék délutánok 15 órától kezdődnek mindkét helyszínen. Március 15-én szombaton 11 órakor a Baracs-templomosi temetőben az 1848-as forradalom és szabadságharc alkalmából ünnepi megemlékezésre és koszorúzásra várjuk Önöket. Az emlékműsorban közreműködnek a Széchenyi Zsigmond Általános Iskola 5. osztályos diákjai. Március 17-én hétfőn 9 és 12 óra között vegyi áru és tartós élelmiszer árusítás lesz a faluházban. Március 19-én és 20-án a Baracsi Népjóléti Intézmény használtró akciót szervez 8-tól 13 óráig az Önó épületében. A megelőző 2 napon szívesen fogadják a felajánlásokat, használt, de még jó állapotú ruhaneműket, cipőket és használati tárgyakat. Március 20-án csütörtökön 9 órakor a Víz Világnapja alkalmából Őrizzük meg gleccsereinket címmel hirdetett rajz- és festménypályázat ünnepélyes eredményhirdetése és díjkiosztója lesz a Faluház Színház termében. Az alkotásokat március 17-én 12 óráig lehet leadni a Faluház irodájában. Március 22-én szombaton délután hüllőkiállítás lesz a Faluház tornatermében. A kiállítók szeretettel várnak minden érdeklődőt 14 és 16 óra között. Március 26-án szerdán 17 órai kezdettel a Faluház Színház termében dr. Gyarmati István, a Magyar Atlanti Tanács főtitkárának előadását hallgathatják meg a NATO helyzetéről és jelentőségéről, valamint 25 év szövetségben, biztonságban című kiállítást tekinthetik meg az érdeklődők, mely a NATO megalakulásának 75., illetve hazánk NATO tagságának 25. évfordulója alkalmából kerül megrendezésre. Március 29-én szombaton a Baracsi Társaskör Egyesület és Baracs község önkormányzata közösen szervez szemétszedési akciót Baracs és környékére vonatkozóan. Találkozási pont Baracs-templomoson a kisiskolánál, illetve apátszálláson a faluház előtt 29-én reggel 9 órakor. Szeretettel várunk minden érdeklődőt rendezvényeinkre, programjainkra, melyekről részletes információkat a megjelenő plakátokon találhatnak. Amennyiben ön is fontosnak tartja, hogy összeállításunk másokat is elérjen, kérjük, lájkolja és ossza meg videónkat.